Korunk nagy problémája a környezetszennyezés, ezen belül is a természetes vizeknek a szennyezése. További két egyszerű kísérletben azt szeretném bemutatni, hogy hogyan különbözik egymástól az ásványolajok okozta környezetszennyezés, illetve a különféle felületaktív anyagok tenzidek által okozott környezetszennyezés. Az első kísérlethez egy petri csészét fogok felhasználni, amiben vizet öntök. Ez egy közönséges csapvíz, hiszen a kísérletnél ez tökéletesen fogja mutatni, amit szeretnék, és ebbe a vízbe cseppentek bele egyetlen egy csepp ásványolajat. Egészen jól látszik az, hogy az egyetlen egy csepp olaj, először még bizonyos részeken vastagabb mértékben fette a vizet, és utána tökéletesen szétterül a víznek a felszínén. Ezt fölülről látszik, hogy egyetlen egy csepp olaj mekkora felületet tud beborítani. És hogyha nézzük a kivetítőn, akkor az látható, hogy az olaj a víz felületén helyezkedik el. Ennek két oka van. Az egyik oka az, ami a molekuláknak a polaritásában magyarázható. A víz molekulák kötési rendszerében az apoláris olaj molekulái nem tudnak bejutni, és közöttük nem figyelhető meg az oldódás jelensége. Ugyanakkor pedig az olaj elhelyezkedését az indokolja, hogy sűrűsége kisebb a vízénél, ezért a víz felületén fog elhelyezkedni. Képzeljük el, hogyha egyetlen csepp olaj ekkora felületet borít be, akkor mi történik a nagy olajszállító hajó katasztrófája során? Hatalmas nagy tenger, óceán felületeken található, akár csak molekuláris rétegben is az olaj, legátolva a víznek az oxigénnel való túlsulását, illetve a napfénynek a nagy mennyiségét is kiszűrik. Tehát még egyszer, ha olaj kerül a víz felszínére, azért helyezkedik el a felületen, mert nem oldódik vízben, ugyanakkor a sűrűsége pedig kisebb, mint a vízé. Ez volt az ásványolaj esetében. A következő kísérletnél egy tökéletesen zsírtalanított CD darabot használunk ahhoz, hogy egy felületet létrehozzunk, és erre a CD darabra most párosan megcsinálva a kísérletet, cseppentünk tiszta vízből néhány cseppet egymásra, illetve, hogy még jobban lehessen látni, káliumpermanganáttal megszíneztünk szintén csapvizet, és abból is cseppentettem a víz felszínére. Szerintem egészen jól lehet látni, hogy a víz nem nedvesíti a CD-lemeznek a felületét, és szinte mint kis gyöngyszemek, drága kövek domborodnak ki a felületről. Hogyha én ezeket a cseppeket egy kicsit megszurkálom fogvájóval, akkor lehet látni, hogy nem változik a felület, hiszen ez a fogvájó nem tudja megbontani a víznek a felületi feszültségét. Nézzük, mi történik akkor, hogyha egy kis mosogatószert használok, ebbe belemártom a fogvályomnak a végét, nézzük először a nem színezett vizet, hogy hogyan fog viselkedni. Érintés hatására szétterült a víz felszínén, és természetesen ugyanezt fogja mutatni a megszínezett vízcsepp is. Látható, hogy a víznek ez a domború felszíne megszűnt, és szintén szétterült, ellaposodott. Nézzük, mivel lehet magyarázni. Ezeket az anyagokat, ami közé a mosogatószer is tartozik, felületaktív anyagoknak nevezik, és ennek pedig az az oka, hogy ezek a molekulák a víz hidrogén kötési rendszerébe már részleges módon be tudnak épülni. Ha csak a kémiailag tiszta vizet nézzük, azt lehet látni, hogy a vízmolekulák nem véletlenszerűen helyezkednek el, hanem ezek a poláris molekulák irányítottan hoznak létre egy hatalmas, szinte összefüggő hálózatot.
Na most, amikor itt az előbb az olajról volt szó, az olaj aponeális molekulái nem tudnak áttörni ezeken a másodlagos kötéseken, tehát az olaj egy rétegben, hát persze mennyiségtől függően, de teljesen elkülönülten helyezkedik el a víz felszínén. Mennyiben más a felületaktív molekuláknak a viselkedése? A felületaktív molekulák, vagy tenzidek, mosóporok, szappanok, sangonok és így tovább, különleges szerkezetű molekulák, hiszen a molekulának van egy apoláris része, ezt szokták a fejének is nevezni, ez vízoldékony. Ugyanakkor tartozik hozzá egy különböző hosszúságú, teljesen apoláris farokrész, ami nem képes beilleszkedni a vízmolekulák közé. Előáll egy olyan helyzet, hogy a molekula egyik fele illeszkedik, másik fele pedig nem. Ennek következtében megbontja a víznek a felületi feszültségét, közékenődve felület aktívvá teszi ezt a rendszert, ezzel magyarázható, hogy a vízcseppek szétterülnek. És mivel ez a farki részük zsírban oldódó, ezzel magyarázható a tisztító hatása, hiszen ez a végük vízben oldódva, ez pedig zsírban, össze tudnak kapcsolni egymással nem oldódó, nem keveredő részeket, ezzel magyarázható nem csak a tisztító hatás, lássak, szappan, sampon, mosogatószerek, hanem az úgynevezett emulgáló hatás is, hiszen ezeknek a molekuláknak a segítségével lehet létrehozni stabil emulziókat, amelyek például a kozmetikai iparnak a fő termékeit alkotják.